Lefialt a nyulad és nem rakott fészket? Megfagytak a kicsik? Biztos te is találkoztál már ilyennel. Vajon miért van az, hogy bár még ha rak is fészket a nyúl, de nem tép szőrt, és aztán nem bélelik ezzel a szőrrel, és megfagynak a kicsik? Ugye nyáron ez nem probléma, hiszen nyáron is volt már ilyen, vagy találkozhatsz ilyennel, de vajon mi okozza? Tarts velem, mert ebbe a videóba erre fogok most választ adni. De mielőtt belekezdenénk, és még új vagy a csatornámon, szeretném, hogy tudd, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, 2007 óta foglalkozok nyulakkal, és 2015 óta tenyésztem is őket. Hogy mi a kettő között a különbség, nézd meg a csatornámon, és látni fogod. Havi szinten, pontosabban éves szinten átlagosan 600-800 darab nyúl kerül ki a gazdaságomból, hogy ez sok vagy kevés, ezt döntsd el te. Ami fontos, nem csak húsnyulakkal foglalkozok, hanem német óriásokkal is, és jelenleg több mint 8 fajta nyúl ment át eddig tenyésznyúl a kezemen, amikkel foglalkoztam, amikben van tapasztalatom, illetve volt 2-3 olyan fajta nyúl is, amivel találkoztam, és van róla sejtésem. Érdemes nézni a csatornámat, hiszen ha még új vagy mint nyulászat terén, vagy nyúltenyésztés terén, én úgy gondolom, rengeteg mindent fogsz tanulni, és érdemes mindenképpen nézegetni a csatornámon lévő videókat, hiszen sok-sok hasznos információt megtalálsz rajta. De akkor beszéljünk a témáról. Ugye az egyik olvasónk ráírt, és nézőnk rám írt, hogy, sőt, aki vásárolt is tőlem nyulat, hogy lefialt a nyúl, 11 darabot fialt a pannonfehér, viszont nem tépett szőrt, és egy az egybe reggelre megfagytak a kicsik. Mi lehet ennek az oka? Vajon az anya brakkos lenne? Vagy más lehet a probléma? És ugye, hogyha valamelyikőtök már tartott nyulakat, és sokan közületek, akik nézik a csatornámat, nem most kezdték el ők se a nyúltartást, ez minden gazdaságban előfordul. Tehát nincs olyan gazdaság, ahol ne fordulna elő olyan, hogy a te egyik anyanyulad gondol egyet, lefial és nem tép szőrt. És ugye, mint a bevezetőben is mondtam, ez nem egy nagy probléma addig, míg például meleg van. Mert a szétmászott kisnyulak azért összeszedődnek, de ilyenkor van az, hogy akár meg is rágja az anya őket, és ugye erről külön volt szó már egy másik videóban, hogy miért rágja meg őket az anyanyúl. Kicsit tovább megyek a fűrjektől, mert bele fognak sipolni. És ugye igazából több oka is lehet. Elsődleges ok, hogy fiatal még az anya, első fialása. A fiatal kor alatt nem azt értem, hogy most 1 éves vagy 4 hónapos az anyanyúl, és túl korán volt bepároztatva, hanem hogy igazából ez az első fialása. Vannak olyan hormonális változások minden egyes nyúlban, amelyek ilyenkor befolyásolhatják azt, hogy az ösztönök kialakuljanak, és időben induljanak be az ösztönök. Mert azt, hogy egy nyúl fészket épít, és szőrt tép magáról, ez genetikailag bele van kódolva, ösztönszerűen teszi. Csak valamiért fordítva működik ezeknél a nyulaknál ez az ösztön. Ez azt jelenti, hogy bár a fészket megrakta, de szőrt nem tépett, és majd meg fogjátok figyelni, volt olyan nyulam is, aki a fialás után 2 nappal tépte meg a szőrt, és 2 napra rá csinálta meg a fészket, ahol már nem voltak kis nyulak. Másik dolog, hogy tehát a genetikán kívül jöhetnek különböző zavaró tényezők. Milyen zavaró tényezőkre gondolok? Nézd körbe a ketreceden, és ugye számtalanszor beszéltem erről, hogy a rágcsálók, tehát például az egerek vagy a pockok nagyba befolyásolják azt, hogy mennyire lesz a te nyulad nyugodt. Mennyire lesz a te nyulad és az anya nyulad jó anya. Hiszen ha érzi az egérszagot, képes akár otthagyna a fészkét is. És egy az egybe elmegy a fészektől, és otthagyja a kisnyulakat, nem fogja szoptatni. Amennyiben patkányszagot érez, vagy bejár a patkány, akkor viszont azt fogod tapasztalni, vagy ha találkozott már a patkánnyal a nyúl, hogy hiába lefialt, otthagyja a nyulakat. Volt úgy nekem korábban, hogy 7 anya alól hordta ki a pucok a nyulakat. 7 anya alól. Az átlagosan minimum 50 nyúl még a kezdetek kezdetén. Tehát zavaró tényező. Zavaró tényező lehet még akár a petárdázás.
Zavaró tényező lehet, ha a szomszédban olyan kutya van, ami rendszeresen hangosan ugat. Elég, ha csak pont aznap zavarja meg a nyulat, amikor neki fialnia kell, már megvan a probléma. Mit lehet ez ellen tenni? Elsődlegesen ne keseredj el. Ez mindenhol megeshet, a nyúlra nincsen kihatással, nagyon ritka az a nyúl, ami ezt megismétli, és még ritkább az, amelyik háromszorosan ismétli meg ezt a helyzetet. Megesik ilyen, vannak ilyen, ezek már mondhatom azt, hogy braknyulak, hogyha háromszor megismételte, de amíg háromszor nem ismételte meg ugyanezt a problémát, addig hagyd benne a tenyésztésbe. Főleg, hogyha 11 darab kisnyulat fialt, mint az eset is, amiről beszéltem. Mi a teendő? Nagyon fontos, hogy sok nyulász nem tudja, és fialás után vár akár egy hónapot is a pároztatással. Jobb esetben 2 hetet. Ettől van egy sokkal jobb megoldás, mégpedig az, hogy pontosan, ha lefialt mondjuk 30-án a nyulad, akkor elsője, másodika, harmadikán beteszed a harmadik napon újra a bakhoz. 90%-os lesz a vemhesedési arányod ilyenkor, és ami nagyon fontos, hogy alig fogol bukni, csak azt a 30 napot bukod, ami alatt kihordta, és azt a plusz 3 napot az első vemhességét. És meg fogod tapasztalni, hogy minden gond nélkül le fog fialni. Ehhez természetesen a nyúlnak megfelelő minőségű csúcskaját kell biztosítanod. Ha tápellenes vagy, akkor mindenfélét össze kell vásárolnod, de ha nem vagy tápellenes, akkor a tápot adod neki folyamatosan, tisztán, plusz a vizet, jó minőségű tápot, akkor garantált, hogy a nyúl minden gond nélkül helyre fog jönni, és gyönyörűen hozza majd a következő fialást. Esetleg annyit fog csak észrevenni, hogy elsőre fialt 11-et, a második lesz csak 7. De ez fordítva is lehetséges. Elsőre fial 7-et, másodikra azt nem tépett szőrt, és másodikra fial 11-et. Úgyhogy ettől se kell megijedned, ez se probléma, semmiféleképpen. Abban az esetben, mint említettem, érdemes kiszelektálni a nyulat, hogyha legalább 3-szor már lefialt, és jó minőségű nyúlról van szó, tehát egy fajta tiszta németóriásról, vagy lepketarkáról, vagy pannonfehérről. Ezt ha 3-szor megcsinálta egymás után különböző időszakokban, akkor mindenképpen célszerű kivonni a forgalomból. Sőt, még azt javaslom, hogy ha a második fialást is ugyanígy megcsinálja, akkor ne a 3 napot várt, hanem adj neki egy hónap pihenőt. Ha viszont úgy gondolod, hogy nem szeretnél neki adni, akkor 2-3 héttel a fialás után nyugodtan, hogyha úgy látod, hogy húsban megfelelő, akkor le tudod vágni. Ennyi az egész. Tehát ne félj ettől. Minden nyulászatban előfordulhatnak ezek a problémák. Légy rá felkészülve lélekben, ne kezd el takargatni a nyulat, olyat megcsinálhatsz, hogy figyelsz a nyulakra, én ezt megtettem. És így megmentheted a kis nyulakat. Mert, mint említettem, utólagosan indul be a nyúlnál, tehát maga a szőrtépés. Ha látod, hogy nem tépett szőrt és lefialt, azonnal vedd kezelésbe a kis nyulakat, tehát ez azt jelenti, hogy gyorsan meleg helyre vigyed őket, és volt olyan, hogy én saját magam téptem az anyanyúlról, a hasáról szőrt és a hátáról. Ahonnan csak tudtam. És mikor megtéptem ezt a szőrt, ezzel bebugyoláltam a kicsiket, hagytam a nyúlnak 6, max. 12 óra pihenőt az anyanyúlnak, megnyugodott, aztán vittem a kis nyulakat fészekbe, és 10-ből 8 esetben elfogadta, beindult a tejtermelés, szoptatta és felnevelte. Tehát még ezt is meg tudott tenni. Remélem tudtam segíteni, Beregszászi nyúltenyésztő voltam. Ha még nem követed a csatornát, akkor mindenképpen érdemes, hiszen van egy játék is, hogyha feliratkozol, vagy hogyha csatorna tag leszel, akkor duplán veszel részt benne, ugye? A sorsoláson. A részleteket megtalálod a megfelelő videóban, és ugye érdemes követni, hiszen nem csak nyulakkal, hanem fűrjekkel, tyúkokkal is foglalkozom, van egy saját gazdaságom, és igyekszek mindig hasznos tippeket felétek eljuttatni, vagy hasznos dolgokat, de figyelek is arra, amit ti mondtok, és tanulok tőletek is. Legyen szép a napotok, boldog új évet kívánok, hiszen az idén már nem fogunk találkozni. Ezt utolsó videónak szántam, jövőre izgalmas témákkal jövök, hiszen saját XXL-es vonalat szeretnék kitenyészteni, elmondok mindent majd részletesen a következő videóban. Legyen szép a napotok, sziasztok!